Üdvözlet mindenkinek! 3 hónap után újra itt van a pénteki stratégiák, ahol a legjobb és legérdekesebb, valós idejű és körökre osztott háborús témájú játékokat mutatom be nektek. Ahogyan pedig júniusban befejeztük, most úgy fogjuk folytatni. A Kaiserpunkot, ezt a századfordulós, kicsit annó stílusú játékot nagyon sokan szerettétek, ezért úgy döntöttem, hogy elkészítem a folytatást is. Ma tovább fogjuk építeni a városunkat, fejlesztjük az egész térséget, valamint felkészülünk egy esetleges háborúra is. Ez tehát a pénteki stratégiák, az új évadhoz pedig megújult főcím is jár, már is kezdünk. Aki pedig lemaradt volna az előző részről, annak ajánlom azt is megnézni, mert itt már egy félig kész várost láthatunk. Az előző alkalommal már sikerült fejleszgetni elég sok épületet, katonai épületet még nem építettünk, de ami késik, az nem múlik. A mai alkalom amúgy is a háborúra való felkészülésről fog szólni, illetve már találkozni fogunk más népekkel is, jelesül egyelőre csak egyel, de a játék majd fokozatosan fogja kioldani az egyre újabb, ellenséges vagy barátságos népeket. Itt még most nekem az a problémám, hogy építenem kéne egy téglavetőt, de ehhez viszont puha fa szükséges, és kevés a puha fa termelés, tehát itt le kell raknom egy ilyen lumber yardot, annak érdekében, hogy minél gyorsabban tudjuk ezt a nyersanyagot termelni. A plywood, vagyis a puha fa, az egy alapvető nyersanyag az építkezéshez, tehát abból érdemes a játék elején is már minél többet termelni. A játékban van egy mini tutorial, ami az elején vezet minket, illetve ad különböző feladatokat, de utána teljesen magára hagy minket, megkockáztatom, hogy egy kicsit túlságosan is magunkra, tehát a katonáskodás részre, illetve arra, hogy hogyan lehet terjeszkedni, már teljesen magamtól kellett rájönni. Itt most szépen kigyulladt az épület, le is robbant, majd ezt lehet a Repair gombbal javítani, de erre itt még nem jöttem rá, illetve én is kb. 3 hónapja játszottam utoljára, akkor, amikor kb. Bemutattam. Azóta egyébként már van egy-két jó fejlesztés, amik jelentősen megkönnyítik nekünk ezt a steampunk városépítést, azt is majd meg fogom mutatni. Most egyelőre itt még kifogyott az energia, úgyhogy azért kellett építeni még egy szélerőművet, illetve még növelem a plywood termelést. És mivel a puha fa az nem nyersanyagnak számít, hanem kell hozzá a fa rönk, vagy egyszerűbben fogalmazva a fa, ezért ebből is kell majd még építeni. Itt lehet különböző dolgokkal boostolni a termelést, illetve akár olcsóbbá is tenni. De az a legjobb, hogyha építünk még egy erdészetet, hogy biztosan meglegyen a szükséges famennyiség. Már csak azért is, mert a fából nem csak puha fát, hanem építési fát, lumbert is elő lehet majd állítani. Ide ezt lerakjuk, és akkor most már a nyersanyag termelés az rendben lesz, különösen, hogyha még egy ilyet építek. Következő feladatunk pedig az lesz, hogy téglavetőt kell építeni, amint kigyűlik a 100 puhafa, akkor ezt meg is fogom tenni. Addig szépen az utakat fejlesztem, nagyon egyszerűen, mint az annóban, itt is csak egyenes utakat lehet húzni, tehát nincsen semmi görbület, semmi görbeség, csak egyenesen minden, viszont nagyon szépen néz ki a játék,
tényleg azt lehet mondani, hogy ott kezdődik, ahol az anno 1800 véget ér. Lássuk ezek után a téglavetőnek a megépítését. Végre meg tudjuk építeni a téglavető gyárat. Most ugye még csak annyi a probléma ezzel, hogy itt az útnak is kapcsolódnia kell hozzá. Ezt betesszük ide, és akkor most már majdnem jó, csak még víztorony is kell, hogy a közelben legyen, mert a téglavetéshez már majd az is szükséges lesz. Itt lehet látni, hogy hogyan kell letenni az épületeket, tehát ha így tesszük le, akkor nem fog kapcsolódni az úthoz. Egyébként letehetjük így is, csak akkor még ide utat kell építeni. Így tettem le, mert így talán szebb, és viszont az a probléma, hogy most viszont már munkás nincsen, elegendő. Akkor kicsit visszavesszük a sebességet, és nézzük akkor, hogy milyen munkás kell. 4 különböző osztályba sorolódnak a munkások, vannak az alap, gyári munkások, vannak a kézművesek, vannak a technikusok vagy mérnökök, illetve vannak a specialisták, és őnekik természetesen más és más igényeik lesznek. Most már az a probléma, hogy nem igazán tudtuk kielégíteni a munkásosztály igényeit. Ide beteszünk egy ilyen nagyobb munkásházat, vagy munkásszállás, ez inkább, és hogyha ez megvan, és el tudják kezdeni a téglát gyártani, itt még egy-két upgrade-et is lehet hozzáadni, például mondjuk működjünk kevesebb költséggel, de ezt nem lehet, mert ehhez meg development level, vagyis fejlesztési szint kell, majd mindjárt azt is megmutatom, hogyan működik. Most először még a munkaerő hiányt tudjuk le, és utána pedig akkor nézzük, szerintem nyugodtan építhetünk még egy ilyen nagy házat, nem baj, hogyha vannak munkások, és utána akkor megnézzük azt, hogy hogyan fog kinézni a lakosság igényeinek a kielégítése, mert most még így is csak egy enyhe profitba vagyunk, ezt azért jó lenne tovább növelni. Ez nagyon hasonlóan mondhatni ugyanúgy működik, mint az annónál, vannak különböző szükségletek, a munkásoknak a szükséglete a zöldség, illetve a kenyér, és vannak különböző luxus dolgok. Luxus dolog a munkásoknak a ruha, illetve luxus dolog az újság. Elvileg mind a kettőt elő is állítjuk, de mindjárt azért ránézek, hogy hogyan néz ki ez. Itt lehet azt megcsinálni, hogy beteszel általad választott termékeket, illetve árucikkeket. Például itt derül ki, hogy ruhát egyáltalán nem gyártunk, illetve kell még nekem az újságot azt gyártunk. Igen, látszik is, hogy itt 348 van belőle, de ruhát egyáltalán nem gyártunk, úgyhogy ruhát akkor kéne készíteni. Ez pedig úgy fog működni, hogy most kaptunk egy nagyon jó új funkciót, ami nem volt még júniusban, meg lehet nézni, hogy hogyan néz ki a termelési lánc, sőt, mi több, rögtön le is lehet rakni az egészet, tehát van egy ilyen weaver, ami ugye a gyapjút meg a sejmet fonja szövi, és akkor van ez a ruhakészítő, tehát így fog a dolog működni, a weavert azt le tudjuk tenni, illetve a ruhakészítőt is le tudjuk tenni. Itt ezek a zöld, illetve lila vonalak, ezek azt jelentik, hogy hogyan kapcsolódnak a különböző dipókhoz a zöldek, ezt fogják jelenteni, hiszen az a feltétele, ugyanúgy, mint az annóban egyébként, hogy dipóhoz kapcsolódjon és úthoz kapcsolódjon az adott épület, a lila pedig
az áramellátást fogja jelenteni. Jó, tehát akkor ezzel itt meg vagyunk, és akkor innentől kezdve tudunk majd ruhát is gyártani, mindjárt el fog tűnni ez a kis villogó ikon, ami még most a készlethiányt jelenti. Közben sikerült teljesíteni azt, hogy 20 darab téglát készítettünk, és azt mondja, hogy már mehetünk is ki a régiós térképre. A régiós térkép az úgy fog működni, hogy lenyitjuk itt a World Map-et, és akkor látjuk, hogy itt vagyunk mi. Olyan nagyon sok ellenségünk nincsen még, de ez változni fog. Itt vagyunk a Balkánon, vagy akár ez már lehet a Dél-Balkán is, és akkor kiválasztjuk ezt a mining site-ot, és tulajdonképpen ennyi. Innentől kezdve hatékonyabban tudunk termelni minden olyan dolgot, amelyet bányászni kell. Közben megint kevés az energia, nyilván mert új gyárakat építettem, szélerőművet tudunk egyelőre építeni, nem igazán a kora 20. századhoz illik ez a megoldás, vagy akár szélmalomnak is mondhatnám, de úgy tűnik, hogy figyeltek a készítők a fenntartható fejlődésre, annak ellenére, hogy egy eléggé steampunk háborús környezetet kaptunk, és egyébként ezért is bátorkodtam én ezt belerakni a pénteki stratégiákba, mert itt általában a nagy hentelések háborús játékok szoktak lenni. Ebben a játékban is van háború, csak kevesebb a szerepe, mint mondjuk az építkezésnek. Tehát nagyjából annyi lesz a szerepe a háborúnak, valószínűleg, mint az Annóban. Viszont mivel annyira háborús környezetű a játék, ezért úgy gondoltam, hogy akkor itt a pénteki stratégiák között helye van. Viszont az ősz folyamán majd tervezek igazi komoly hentelős játékokat, lehet, hogy ezt majd meg is szavaztatom, hogy melyik játéknak a folytatását szeretnétek, és természetesen, amikor a Heroes of Might and Magic Olden Era bejön, akkor azonnal fogok arról tartalmat készíteni. Most már van ruha is, igaz, hogy még nagyon kevés, de van. Próbáljuk meg boostolni a termelést. A Weavernél jöhet egy ilyen, hogy egyrésztről működjön kevesebb költséggel, másrésztről itt ezt akkor fogom tudni elérni, hogyha 4-es szintű manufaktúrát sikerül kifejleszteni. A development level az egy elég trükkös dolog a játékban, én is kb. 5 percnyi keresgélés után találtam meg, de akkor most mutatom, hogy ez hogyan néz ki. Ehhez ki kell nyitnunk a dashboardot, és teljesen eldugott helyen a Research and Development Panel-t kell itt nekünk lenyitni. Ez jelenti a fejlődési fát. Elsőre nem tűnik túl egyértelműnek, hogy mik ezek a pontok, de valójában arról szól a dolog, hogyha te adott épületet építesz, például mondjuk házat építesz, akkor a Living Development levelje az növekedni fog, pontosabban a development pointok fognak növekedni, most 26-ot kapunk ciklusonként, illetve bizonyos időközönként, 26 a növekmény, és akkor egy idő után, hogyha eléri ezt az 1280-at, akkor újabb épületek válnak elérhetővé. Tehát például itt a technikusok háza, illetve jó kis dekorációs elemek, ezek nagyon szépek, az előző alkalommal már mutattam is. Most nekünk, hogyha a 4-es szintű manufaktúrát kéne elérni, ettől már nem vagyunk túlságosan messze, ez 1280 development pointot jelent ezekből az épületekből. Ezt meg lehet boostolni, hogyha az úgynevezett breakthrough-t használjuk, a breakthrough-ból most 4 van, ha ezt megboostoljuk, 78-at hozzáad, és már is elértük ezt a pontot, hogy tudunk ilyen fejlesztéseket is végrehajtani a különböző épületeknél. Vannak olyan dolgok, amelyek egyelőre még eléggé gyenge lábakon állnak a mi kis városunkban, ilyen például a morál. A morálnál valószínűleg csak a nyomda az, ami ezt boostolja
2-vel, de lesznek majd itt még nagyon jó épületek, többek között az aranybánya, az ékszeres, hát el is hiszem egyébként, hogy egy jó kis aranyékszer az tudja az embernek a kedvét növelni, illetve majd a televízió állomás is, valamint ami a játéknak egyik célja, hiszen háborús játékról van szó, azért végeredményben az az, hogy a katonai szinten érjünk el valamit, ehhez pedig az kéne, hogy katonai épületeket építünk, úgyhogy szerintem rakjunk is le gyorsan egy military base-t, kezdjünk el felkészülni a háborúra. Itt vannak a military buildingek, ezek mind-mind boostolják egyébként a military pontokat. Kezdjük akkor egy ilyennel, jó nagy, méretes katonai bázis, nem is kell, hogy olyan nagyon közel tegyük, de azért dipóhoz kapcsolódjon. Mondjuk így itt. És akkor innentől kezdve lehet katonákat toborozni. Egyelőre ilyen katonákat, aztán majd meglátjuk. A development képernyőt pedig egyszerűbben is el tudjátok érni, ha az U gombot megnyomjátok, így akkor azért egyszerűbb, de ha valaki nem találna, akkor így a dashboardon keresztül kell, az U gomb az valóban egy egyszerűbb megoldás. Mivel sikerült most már a 4-es szintű manufaktúrát elérni, ezért akkor lehet választani a különböző upgrade-ek közül. A különböző upgrade-ek akár duplikáltan, triplikáltan is felvehetők, ez nem biztos, hogy jó, de most jelen pillanatban így működik a játék. Érdemes mindig a működési költségeket csökkenteni, ezt akár többszörösen is meg lehet tenni, a precíziós szerszámok pedig majd csak az 5-ös szintű manufaktúrával érhetőek el, de majd, hogy nem a manufaktúrában vagyunk a legerősebbek, így holt versenyben a többivel, és messze a legerősebb a transport. Hát nyilván azért, mert minden egyes út építése az ezt a transport pontot fogja boostolni. És ebből a szempontból pedig nagyon logikus a játék, mert amilyen kategóriák itt vannak, olyan kategóriák vannak itt is. Nézzük akkor meg, hogy tudunk-e már kézműveseket ide vonzani. Úgy látom egyébként, hogy igen, jöhet ide egy kézműves ház, és nekik rögtön az a problémájuk, hogy víztornyot szeretnének a közelbe, úgyhogy akkor azt meg is építjük. A víztoronynál is úgy van, hogy a víztorony az, ami szolgáltatja a vizet, a vízpumpa pedig, ami csak ott építhető meg, ahol van víz is. Például ide megépíthető. És hogyha úttal összekötjük, akkor automatikusan ez terjedni is fog, tehát nem kell vízvezetéket lerakni. Én most ide leraktam egy víztornyot, ez is teljesen jó lesz. A kézműveseknek azért már változatosabbak lesznek az igényeik, alapból kell nekik az, ami a munkásoknak, tehát zöldség és kenyér. A kenyér egyébként úgy tűnik, mint hogy a kifogyóban lenne, úgyhogy akkor azt fölveszem. Bizony, nincsen kenyerünk. 8-at termelünk, 19-et használunk, -11 a balánsz, akkor az nincsen, tehát kevesebbet termelünk, mint amennyi kell nekünk, akkor ez viszont azt jelenti, hogy erre is gondolnunk kell. A kenyér az pedig, ha ezt lenyitjuk, akkor itt látjuk is, hogy található, tehát kell nekünk egy búzaföld, a búzaföldnél pedig azt tudjuk megnézni, hogy mennyi búzánk van, hogyha van elegendő, akkor a búzaföld az nem is fog kelleni, 533, az teljesen jó. A liszt az már csökken, tehát akkor kell nekünk mindenképpen malom és sütöde. Malom és sütöde. Ez azért jó, hogy itt ki lehet tenni a különböző
nyers anyagokat, illetve feldolgozott termékeket, mert ennek következtében akkor nem az van, hogy az összes nyersanyagot ki kell tenni, rengeteg fajta termék és nyersanyag van, csak a mihez tartás véget azért ezt megmutatom, hogy ennyi. Ide most be fogják tenni mindjárt a gabonát, mindjárt elkezd ez is működni, nyugodtan működhetsz alacsonyabb költséggel, most már egy enyhe profitunk van, illetve mehet a termelésnek a boostolása. Gyakorlatilag most rengeteg fánk van, itt ki lehet maxolni ezeket, és érdemes is, mert hogy sok mindent lehet vele nyerni, és akkor ide még jöhet egy kenyérsütő. És elvileg, hogyha ezt is itt kimaxoljuk, amennyire tudjuk, úgy tűnik, hogy a termelést lehet növelni elsősorban, de ha ezt is kimaxoljuk, akkor már rendben leszünk kenyérből. Mindig itt lehet látni, hogy mi az, ami csökken, növekszik, ez nagyon jó, szintén annós megoldás. Na mi a helyzet itt? Sikerült ezt megépíteni? 6 nap még. Az még nem kevés, kicsit fölpörgettem a játékot, és akkor sikerült is fölépíteni ezt, akkor ezek szerint az összes volt 6 nap, és ezzel sok trétet elveszítettünk, sok hátrányt, tehát innentől kezdve nem kapunk 20% mínuszt a szükségletek termelésére, nem kapunk 20% mínuszt a nyersanyagok termelésére, az olajra, illetve a vízre sem, és nem kell 20%-kal többet pihenjenek a katonák, mielőtt újra harcba indulnak. Hát eddig még nem volt harc, úgyhogy ez nem volt igazán releváns. Viszont 20%-kal többet fognak termelni a különböző bányák, olajkutak, illetve a vízpumpák is. Menjünk vissza a városba, és nézzük meg, hogy hogyan lehet még ezt majd fejleszteni. Szerintem elég, hogyha ilyen 2-es fokozaton pörgünk, és megnézzük, hogy mi kéne a kézműveseknek. Kézműveseknek halra és húsra lenne szükségük. Nézzük meg, hogy ezeket meg tudjuk-e építeni. Közben már egyébként lehet szénerőművet is építeni. A hal az működőképes lehet. Nincsen még egyelőre belőle. De itt ezt le fogjuk tudni pakolni, csak ide egy dipót kell majd berakni. Sikerült egy új frakciót megtalálni, illetve egy új népet, méghozzá ezt az Oszor Munkuevet, aki semleges viszonyban van velünk, és lehet majd vele tárgyalni. Tehát lehet például azt megcsinálni, hogy én felajánlok neki bármilyen katonai cuccot, amik itt találhatók, és akkor ő is felajánl nekem valamit. De lehet azt is, hogy mondjuk ezzel kapcsolatosan mondjuk azt mondom, hogy felajánlok mondjuk a Brassból valamennyit, ez a rézércet fogja jelenteni, de lehet, hogy nem ezt kéne felajánlani, mert ebből ő fegyvereket tud gyártani. Mondjuk lehet, hogy kezdjük ott, hogy felajánlok neki próbaképpen csak agyagot, nem is olyan nagyon sokat, mondjuk 100-at, és itt lehet azt kiválasztani, mit kérünk cserébe. Hát kérünk cserébe sört. Ha azt mondom, hogy 100 agyagért cserébe 100 sört kérek, akkor már nem fogom tudni ezt aláírni, mert a sör az értékesebb, mint az agyag. Ez meg úgy működik egy kicsit, mint a Dune Spice Wars-ban, mert ott volt ez a fajta matek, hogy mi az, amit
hajlandóak megengedni, nézzük meg 50-nél, 50-nel még rendben vagyunk, megpróbálom fölfele nyomatni, egészen addig, ameddig ezt elfogadja, itt nem fogadja, tehát 94-nél még elfogadja, akkor 100 agyagért cserébe kapunk 94 sört. Illetve ha akarnám, akkor akár háborút is indíthatnék, valamint egyébként itt a különböző pontokat is lehet cserélgetni, tehát hogyha akarom, mondjuk kaphatok a transportpontjaimért, amiből nem kevés van, mondjuk military pontokat, hát ha belemegy ebbe az űrge, és pontosan belemegy abba, hogy 1-1 menjen ez a dolog, aláírjuk, és mehet is a dolog. Akkor így most lehet, hogy egy picikét jobban is leszünk majd vele egy idő után. Az a vicces egyébként, hogy ez a Declare War, ez olyan nagyon villog itt, hogy szinte azt hittem, hogy már hadat üzent nekem, de úgy tűnik, hogy 1-1 tudjuk váltani a dolgokat, ez azért eléggé baráti, különösen, hogyha más játékoknak nézem az átváltási arányát. Oké, itt ezt helyre tudjuk állítani, tegyük is meg, illetve itt pedig, hogyha lesz elegendő munkásunk, mindjárt megoldjuk, hogy legyen, mert építek nekik még házakat, akkor pedig ezt is meg fogjuk tudni oldani, hogy az itt levő nyersanyagokat kinyerjük. Ez egy olyan játék, amely fokozatosan bontakozik ki, nem azonnal fogunk katonáskodni, de ezt meg kell szokni ebben a játékban, emiatt egyébként elég sok kritika is érte, hogy hát a katonaság az így háttérbe szorul. Tehát ezek fogják a különböző needsek, vagyis szükségletek a moráljukat boostolni. Az alacsony morál értelemszerűen lázadáshoz vezet, de amiből a pénz fog igazából jönni, azok ezek a luxus cikkek, tehát itt a gramofon, a rádió, illetve a sör is, amit most a kereskedelem útján sikerült megszereznünk, és abból van még 54, ez ennyi kézművesnek elég is lesz egy ideig. Itt pedig minden luxus feltétel teljesül. Próbáljuk meg akkor ezt a gramofont megalkotni, ehhez pedig itt van a Heavy Industry Buildings, de ránézek, hogyan fog ez kinézni. Rádió is kell, meg gramofon is. Appliances Factory-t kell építeni. Itt fogunk tudni majd mind gramofont, mind rádiót előállítani. Nem építem olyan nagyon közel a lakott területhez, habár ennek jelentősége nincsen. A lumber az mindjárt jönni fog. A plywood és a lumber az különbözik egymástól, csak hogy minden szép és jó legyen. A lumber yardban lehet előállítani, de egyébként a plywoodot is. A plywood kell az építkezéshez, a lumber pedig a nyers anyagokhoz, és itt lehet ezt megváltoztatni. Tehát, hogyha ide kattintotok, akkor itt lehet ezt megváltoztatni. Egy gyár egyszerre csak egy terméket tud előállítani, úgyhogy ebből az Appliances Factory-ből rögtön 2 is kell, mert egyik fogja a gramofonokat, a másik pedig a rádiót előállítani. És itt található a másik Appliances Factory, szerintem ide lerakom úgy majdnem mellé. Az elején mindig jelez, morog, hogy nincsen neki elegendő mindene, aztán pedig beleszokik a jóba. Itt mondjuk ezzel az a problémánk, hogy gumink viszont nincsen, tehát a gumit azt valahogyan elő kell varázsolni. Lehet, hogy meg kéne próbálni ezzel a csókával még kereskedni. Mondjuk egy 100 darab gumit kérnék cserébe szénért, jó? Mondjuk 100-100
egy az egybe, nem hajlandó elcserélni. Adok neked, mennyit adjak? Nekem feldolgozottabb termék, már 125 fölött hajlandó elcserélni. Oké. Mehet a menet. Tök jóban leszünk a Buriati törzsel. Itt elvileg mind a kettő van, csak most viszont az a probléma, hogy itt nincsen elektromos alállomás. Elég sok mindenre kell figyelni, ez az elektromos alállomás pedig a Tropicóból lehet ismerős. Vagy akár a Workers and Resources Soviet Republicból, de ez a játék azért sokkal egyszerűbb szerencsére. Most nagyon szépen fejlődik a mi kis ipari birodalmunk. Itt ez eléggé le van gatyásodva, tehát itt, hogyha ezt a gombot megnyomjuk, akkor a Reaper Mode segítségével egy kattintással föl lehet javítani. És ezt érdemes is följavítani. Ha valami kiég, lerobban, akkor a Reaper Móddal ezt is meg lehet javítani. Na viszont Buriati törzs az egyre agresszívebben terjeszkedik, most már elfoglalta Nyugat-Szibériát. Tehát ők itt vannak, és közvetlenül itt vannak mellettünk, akkor ide viszont nem ártana nekünk ezt beerősíteni valahogyan. Akár még azt mondanám, hogy kéne majd egy ilyen airbase is, de ehhez beton kell. Viszont, ami mindenképpen jó lesz, hogyha így első körben építünk egy adószedőt. És közben pedig akkor lehet az emberkéket toborozni, de most már nem csak emberkéket tudunk, hanem például ilyen field gun-t is, illetve már ilyen gyalogos tankot is. Úgyhogy ezeket tegyük is meg, valószínűleg, hogy a vegyes hadsereg az, ami majd be fog válni. És ezek lesznek majd a fejlettebb változata. Közben új development level sikerült elérni, 2. szintű morált, innentől kezdve önállóan is fogunk tudni sört készíteni. A sörhöz csak gabona fog kelleni, a gabonából pedig úgy állunk, hogy még 2 a növekményünk. Akkor viszont egy új gabonafarm is kelleni fog. Mondjuk akár ide is lerakhatnánk végeredményben. Igen, ezt le lehet rakni ide is. Egészen biztos, hogy előbb-utóbb konfliktusba fogunk ezzel az emberkével kerülni, mert most már ide több mindent hódít meg. A kérdés az az, hogy mit tudnánk mi itt a West-Balkánba kezdeni, illetve meg tudnánk-e támadni, mert jó lenne ide kiterjeszteni a felhatóságunkat. Miért nem készülnek ezek, viszont most már úgy tűnik, hogy elkezdték kiképezni a katonákat, és igen, az a probléma, hogy ehhez nagyon sok minden kéne, azért nem tudjuk őket legyártani. Na akkor tegyünk itt rendet, mert viszont el kell kezdeni terjeszkedni. Tehát először is van munkaerőhiányunk. Az még egy dolog, azt gyorsan meg lehet oldani. Beépítünk egy ilyet, meg utat, és ez meg is történik, meg is oldódik. A második dolog, hogy különböző eszközök kellenek ezekhez, például ehhez a milíciához, ez a handgun, vagyis a kézi fegyverek. Kézi fegyvert pedig a factoryban fogunk tudni előállítani, úgyhogy ezt most ide meg is építjük. Ide kell nekünk kenyér és zöldség,
Elvileg mind a kettőből van, de a zöldséget azt lehet, hogy majd pótolni kell. 17-es a növekmény, akkor tulajdonképpen azzal rendben vagyunk. Akkor nem építek újat. Most már kellenek még manufaktúrerek, vagyis kézművesek. Ezekből még rakjunk le 3, hogy mindenképpen meglegyen a szükséges ember létszám. És akkor innentől kezdve tudjuk majd ezt továbbítani. Közben még ez el is kezdett leégni, de szerintem ezt mindjárt el fogják oltani, az olvasztó műhelyt, és addig nem is lehet javítani. Szerintem kelleni fog ide még egy tűzoltó állomás. Közben már egyébként rendőrséget is lehet építeni. Ezt azért tegyük meg, mert hogyha esetleg valamivel nem lennének elégedettek, és lázadoznának, akkor le tudjuk verni a lázadást egyrészről, másrészről pedig az ő biztonságuknak is jobbat fog ezt tenni. Azon gondolkozom, hogy lehet, hogy most már itt lenne az ideje egy erőműnek, egy nagyobb, masszívabb erőműnek, baromi szennyező, de azzal egy időre meg lesz oldva az energiaellátás problémája. És ide még egy substation is. Fölrobbant az egyik munkahely, és ez pedig azt jelenti, hogy mind a munkásoknak, mind a kézműveseknek a morálja 5%-kal csökken 6 napon és 17 órán keresztül. Ez pedig egyre agresszívabban terjeszkedik Irgum-Burgum. Gyártjuk már ezeket a handgunokat? Most már úgy látom, hogy igen, elkezdődött a gyártás. Lassan, de biztosan. És akkor elkezdődik a emberkéknek a kiképzése is. A field gunhoz viszont field gunt kell gyártani. Ehhez bizony már járműgyár fog kelleni, a smelter, az olvasztó műhely az megvan, de a járműgyárat azt valahova ide le kell tenni, vagy jármű, készítő, üzem, és ide pedig újabb manufacturerök kellenek. Még mindig csak a low density-t tudjuk megépíteni, de nem baj. Ide kialakítunk nekik egy kis elegánsabb negyedet. Ja, és ne feledkezzek meg a dekorációról sem. Ezeket szeretni szokták. Szépen ezt itt végig lehet húzni, csak hogy kellemesebb legyen. Még ezeket nem tudjuk elérni, itt tudjuk ezt elérni. Ez egy ilyen kis kerítés, amúgy egyébként egészen jól néz ki. És ez a kedvencem. Ez a rózsalugas, de úgy látom, minthogyha kaptunk volna a nyár alatt újabb dekorációs elemeket is, ilyen jó kis szobrokat. Már azt mondom, hogy a túldekorálás veszélye fenyegeti ezt a részt. Közben megint megkaptuk, hogy vaksötét lett, és 200 000 fölött van a pénzünk. Ki kéne itt képezni mindenkit. Ezek már itt megvannak. Ami nincsen, az, hogy be kell tenni ezeket a termelésbe, tehát field gun, infantry tank. Itt fogjuk ezeket legyártani, közben viszont egyre jobban érjük el a különböző development szinteket, és a pénzünk is jól alakul. Most a hadsereget kéne kimaxolni. A factory-t az biztos, hogy kéne tolni, mert hogy az kelleni fog az army supply-hoz. És ezt itt tudjuk beállítani a food rationsnél. Kezdjük ezzel, mert ezt lehet, hogy könnyebben le tudja gyártani. A field gun, meg az infantry tanket, és akkor a végén fogjuk majd a milíciákat tolni. Mert ehhez viszont minden van. Igen, látszik is, hogy megindult most már. Na, végre sikerült az első kiállítani, és akkor, hogyha itt megnyomjuk, akkor lehetne kioldani, illetve letáboroztatni
Akkor ez 20 óráig tart. Oké, na most ez itt megvan. Szét tudjuk-e lőni itt neki a fejét? Igen. Támadjuk, aztán majd meglátjuk. Mi történik? Hát elsőre ez nem sikerült. Nem sikerált. Kell még gyűjteni ember, de úgy látom, hogy egyébként most újra össze lehet őket gyűjteni, és akkor viszont már menni fog a dolog. Csak közben itt annyira fenyegetően jelennek meg ezek a tankok, hogy ha nem leszünk ezzel a csókával jóban, akkor ez meg fog minket támadni. Most megint meg vagyunk, és most még nem támadhatunk, hanem még a cooldown szakaszban vagyunk, ezt meg kell várni, amíg végig megy ez az óra, és akkor utána viszont most már megfogom, és szét fogom lőni a fejüket. Bum! És igen, sikerült megszerezni a West-Balkánt. Ez innentől kezdve a miénk, és már lehet is beépíteni a különböző régiós fejlesztéseket. Például egy ilyen infrastruktúrát, ami csökkenteni fogja a hadseregnek a cooldown, vagyis a pihenő idejét. Egyelőre idáig sikerült ma eljutnunk, még utána nézek annak, hogy hogyan lehet nagyobbá tenni ezt a hadsereget, illetve ennek az egész hadsereges dolognak, de akkor most már sikerült elfoglalni az első területet. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek, és jövő héten akkor folytatjuk pénteken a Kaiserpunkot. Mindenkinek kellemes napot kívánok, sziasztok!